Hellosztok! Ebben a videóban Rivals-ozni fogunk, és rankedet, mert azóta amúgy én már nagyon sokat játszottam. 51-es szinten vagyok, van sok új fegyverem, és ugye 50-es szintől lehet rankedezni, és egy ranked 1v1-et fogunk most menni. Úgyhogy várunk, még találunk valami jó ellenfelet. Na szóval, ja, találtunk is egy jó ellenfelet. Mindjárt indul is. Igen. Hát ez a kettő közül nekem bármelyik jöhet már. Yes, Splash, azt amúgy nagyon szeretem. Ő jobb nálam, és kontrolleres. Naha. Mit banolt? Ez meg. Hát akkor crossbow. Én gyűlölöm a sniperesek jönnek ellenem, úgyhogy azokat mindig kiszedem ilyenkor az elején. Nagyon egyszerű deck, Assault Rifle, Spray. Lőjjél már! Konzolos. Lehet, hogy cserélni fogok RPG-re. És el se találod? Úristenem, találd már el! Jézusom, mit művelek! Gyerünk! Lőd le! Yes! 1-1. Jó. Ez így magától meghalt. Szerintem kilépett. Az komoly. Kilépett a csávónk. Köszönöm szépen neki. Na de mindegy, menjünk még egyet, ez nem volt olyan nagy. Szóval meg is találtuk azt a ellenfelet. Én ezen biztos nem akarok menni. Kérlek Bridget. Jó! Az egyik kedvenc mapom a Dimenzium. Oké. Egyik a Swig Sniper. Te mit bannolsz, öcsém? Jó. Akkor én pedig... Daggers! Szívesen. Aha. Na megpróbálkozok akkor egy e-revolverrel. Nézzük, valószínű ő, ahogy kinézem belőle, RPG-s. Aha. Okosak vagyunk mi. Na, hova bujkáltunk, hova? Na, hol vagyunk? Ahó, na félünk? Jó, ennyi vagy, ennyi vagy, ennyi vagy. Amúgy én íjjal nagyon-nagyon rossz vagyok. Aha. Úristenem. RPG. Értem, csak azzal tudunk játszani. Akkor nehogy azt hitt, hogy én máshogy csinálom. Ja, gyere papa, gyere! Úristenem, de jól RPG-zik. Ajajajaj. De nem baj, én is RPG-t hozok.
Na nézzük, Na. Nagyon szép. Azért nem hagyom, hogy RPG-vel megalázzanak, szóval. No, azért no, van egy határom nekem is. Aha. Ez mire volt jó? Arra, hogy talán most meglőjelek egy 50-essel? Te is vissza 50-nel. Én ellőjem magam. Én meglőjelek, nem találjalak el, te se. Én viszont el. És egy lövés. Azt a... Úristenem! Milyen mákja volt a gyereknek, beszázolt, úristen. Az szép volt. Hát de mondjuk RPG-vel 50. És... Ne! Aha. Úristen, de gyűlölöm, aki RPG-vel ilyen mocskos hű játszik. Istenem. Já, Istenem, ilyen RPG-sektől én ki vagyok. Na gyere! Yes! Gyerünk, még van esélyem. Aha, behozom Assault Rifle, és mondjuk egy spray. Ujjaj. Azt a mindenit, ilyen gyerekeket. RPG-vel nyerjed meg, persze. Csak azzal tudsz játszani. Persze, RPG-s. Jaj, hogy a fene vigyen el téged. Ja, mindegy, ez a videó csak egy kis gyors videó lett volna. Arról, ahogy rankedezek, és ja, sziasztok!